A bélmikrobiomnak a felépítését igazából úgy tudod elképzelni, minthogyha egy virágos kert lenne előtted, amiben a célunk az az, hogy minél többféle virágunk legyen, és minél színesebb legyen az egésznek a felépítése. Ugyanúgy, ahogy a virágos kertben is élő lények vannak, úgy egyébként a bélrendszerünkben is élő lények vannak. Ők úgy tűnhetnek, mintha ilyen rossz arc srácok lennének, pedig egyébként nem mindegyikük az. Vannak, akik pozitívan hatnak a szervezetünkre, vannak, akik negatívan. Az lenne a célunk, hogy ők egy egyensúlyi állapotban legyenek, ne alakuljon ki a diszbiózis, ami lényegében azt jelenti, hogy ez az egyensúly felborul. A célunk tehát az, hogy színes legyen, sokféle élőlényünk legyen benne, és inkább a jótékony baktériumok és társaik legyenek többségben. Van egy nagyon érdekes kifejezés, ez a body earth, igazából most, hogy ezt magyarra hogyan tudjuk szépen lefordítani, talán egy ilyen test-föld-bolygó, vagy nem is tudom, hogyan lehetne ezt mondani. Ezzel először kapcsolatban még akkor kerültem, amikor elkezdtem jogázni egy 7-8 évvel ezelőtt, és nagyon érdekes, hogy egy ilyen teljesen új oldalát ismertem meg, amikor a mikrobiom kutatásokkal elkezdtem foglalkozni, hiszen egy nagyon érdekes információ, hogy a mikrobiális génállományunk 100-szorosa az emberi genom génállományának, több 100-szorosa. Hogyha ebbe az adatba belegondolunk, akkor tényleg azt az érzetet keltheti, hogy a testünk az lényegében egy másik élővilágnak ad otthont. A mikrobiális génállományunk több 100-szorosa az emberi genom génállományának. Elmondok egy nagyon érdekes számot. A génállományunk 99,9%-ban azonos, míg a mikrobiális felépítésünk 90%-ban különböző. Lényegében ez olyan, mintha mindenkinek egy saját második új lenyomata lenne, viszont ez nem mentesít minket attól, hogy felelősséget érezzünk érte, hiszen ez nem úgy néz ki, hogy kaptunk egyfajta mikrobiális felépítést, és akkor utána azzal éljük le életünket. Lehet, hogy valakinek ez lenne a megnyugtatóbb, de van igenis erő a kezünkben, hiszen az életmódunkkal nagyon sokféleképpen tudunk erre pozitív, és sajnos negatív hatást is gyakorolni. A mikrobiális felépítésünk, és az, hogy egészséges legyen és egyensúlyban legyen a bélmikrobiomunk, az azért nagyon fontos, mert annak ellenére, hogy ez lényegében csak a belünk, és csak egy szervrendszerünk, kettős kapcsolatban áll igazából az egész szervezetünkkel. Egyrészt a bolygóidegen keresztül, ezt már nem én neveztem el ilyen univerzumos kifejezésnek, hanem ennek tényleg ez a neve, a központi idegrendszerrel is kapcsolatban áll, illetve különböző zsírsavak és citokinek segítségével pedig kommunikál a véráramon keresztül lényegében az egész szervezetünkkel és az összes szervrendszerünkkel. A mikrobiomunk kapcsolatban áll azzal is, hogy hogyan működik az immunrendszerünk, az idegrendszerünk, a hormonrendszerünk, vagy akár az anyagcserénk. Egyébként érdekesség, hogy az immunrendszerünknek a 80%-a is a belünkben található. Hogyha pedig az egyensúly felborul, amiről ugye már többet beszéltünk, akkor különböző betegségek kialakulásának is megnő a kockázata. Például idegrendszeri betegségek, cukorbetegség, de nagyon érdekes, hogy az elhízással is összefüggésbe hozható, ahol pedig ki tud alakulni egy ilyen ördögi kör, ami nem túl szerencsés azok számára, akik elhízottak és leszeretnének fogyni, hiszen az ő helyzetüket nem könnyíti, hanem sokkal inkább nehezíti az, hogyha nagyon sokáig nem jól étkeztek, hiszen akkor a mikrobiális felépítésük az olyan irányba tolódik, hogy képesek lehetnek akár ugyanabból a táplálékból több energiát is kivonni, ami azt jelenti, hogy éppen, hogy belekezd gyűrűzni ugyanabba a folyamatba, amiből ki szeretne lépni. Úgyhogy nagyon-nagyon fontos az, hogy az életmódváltásnál tényleg úgy kezdjük el, hogy az étkezést is rendezzük, hiszen a mikrobiális egyensúlynak a felállításával, vagy ennek a támogatásával nagyon meg tudjuk nyomni ezt az egész folyamatot. A mikrobiális felépítésünk nagyon érdekes, hiszen számomra nagyon-nagyon sokszor mondták, amikor mondjuk kicsik is voltunk, hogy az vagy, amit megeszel. Na hát ezzel kapcsolatban én mindig kicsit szkeptikus voltam, de a bélmikrobiomnál ez tényleg igaz. Hogyha szépen táplálkozunk, jó dolgokat eszünk, akkor a szervezetünk számára
pozitív hatású baktériumok, vírusok és társai fognak elszaporodni a szervezetünkben, ha viszont nem szépen táplálkozunk, sok feldolgozott élelmiszert teszünk, stb., akkor viszont ez éppen a negatív irányba fog tolódni, és ahogy arról már beszéltünk, különböző betegségek kialakulásához vezet. Az epizód elején ugye felhoztam ezt a virágos kert hasonlatot, ezt a pro- és prebiotikumok szempontjából úgy tudod elképzelni, hogy a probiotikumok lesznek maguk a virágok, lesz benne ugye rózsa, meg tulipán, meg minden egyéb szépen pompázó virág, a prebiotikumok pedig azok a dolgok, mondjuk tápszeres víz, vagy egyszerűen csak az eső, ami öntözi és táplálja ezeket a növényeket. Ezeket természetesen étkezéssel is be tudjuk vinni, és el tudjuk fogyasztani. A probiotikus élelmiszerek közé tartoznak a különböző fermentált ételek. A magyar konyhának szerintem a legnagyobb csodája az az, hogy sok savanyúságot fogyasztunk, de természetesen egy kicsit keletre is kalandozhatunk ennek a segítségül hívásáért, hiszen ott nagyon sokszor fogyasztanak kombudzsát, vízikefírt, vagy akár kimcsit is, de itthon is a kefír, joghurt rendszeres fogyasztása egyébként ebből a szempontból egy jó ötlet lehet. Prebiotikus élelmiszerek közé pedig tartoznak a különböző hagymafélék, az articsóka, a diófélék, a lemmag, vagy akár a spárga, alma, zappehely. Most már pontosan érted, hogy miért fontos, hogy foglalkozz a bélmikrobiomodnak a felépítésével, és úgy gondolom, hogy már biztosan motivált vagy és érdeklődő, hogy hogyan is néz ki az a táplálkozás, ami támogatja ennek a megfelelő felépítését. Úgyhogy, ha ez tényleg érdekel, akkor tarts velünk a következő epizódokban is.